Jó napot kívánok, ez itt az időjárás. Változóan időnként erősen felhős lesz az ég. A szerdára virradó éjszaka első felében a keleti megyék kivételével több helyen alakul ki további zápor, zivatar. Reggelre a zivatarok száma csökken, inkább már csak a Dunántúlon lesz szorványosan csapadék. A hajnali órákra néhol kötfoltok képződnek, főleg ott, ahol korábban jelentős eső hullott. Zivatarok környezetét leszámítva gyenge marad a keleties irányú szél. A legalacsonyabb hőmérséklet 12 és 17 fok között várható. Változóan felhős lesz az ég, több napsütés a Dunától keletre várható. A Dunántúlon szorványosan az északi középhegység térségében helyenként fordul elő záporeső, illetve zivatar, máshol csapadék nem valószínű. Egy-egy zivatar továbbra is kísérhet kis területen jégeső, illetve felhőszakadás. Általában gyenge vagy mérsékelt lesz a délkeleti szél. A kora délutáni órákra 23 és 28 fok közé emelkedik a hőmérséklet, a délnyugati megyékben lesz kevésbé meleg. Ez volt az időjárás, viszontlátásra.